Nyugi, ilyen közel még nem lesznek. Az jobb, jelni meg. Így van. Tekergess a hájkepemmel, mint ha nem lőnél. És már teker is rá. Igen, az épületben vannak, láttam azt is, hogy villogott valakinek a fegyvere. Egyet kiszedtem az ablakba. Vannak sárgák előttünk? Jó, akkor mindenki, aki előttünk van, ellenfél. Oké. Meg vagyok. Kihúzták mind a kettőt.
Hát azért te is megvoltál az elején. Az első lövést ilyen közelről te liberáld meg. Nem éreztem nálad, én is megadom. Jó. Megvolt.